Ha föllevegősödik vagy letörik a vendégeitek körme, akkor ez lesz a tökéletes videó, amivel segíteni tudok nektek abban, hogy ti is ugyanilyen tartós körmöket tudjatok készíteni Diamond Nails termékekkel. Itt van a példa, egy ilyen körmöt fogunk létrehozni a következő 4 videó segítségével. Ennél a körömnél is láthatjátok, hogy nagyon szép a lenövésünk. Ez a Diamond Nails Premium kerámia csiszolófeje, amivel először leveszem a körmök hosszát az igényelt hosszúságra, ezután pedig a felületéről is szintén ezzel a fejjel körülbelül az anyag 90%-át eltávolítom. Majd egy kopottabb használt reszelővel reszelem meg a köröm formáját azért, hogy ezzel is nagyon vigyázzunk oldalt a bőrre, hogy a körömárkok mentén nehogy véletlenül bevágjuk. Először jobbról, majd balról és merőlegesen a végét. Ezután egy 80x80-as banánreszelőt használok ahhoz, hogy fölbolyhozzam jól a körömfelületet. Óvatosan, mivel egy új reszelő éles, vigyázzatok a bőrre, körbe. Látjátok, az ujjammal húzom félre a kutikulát, hogy nehogy megsérüljön, viszont az egész felületet szépen fel kell bolyhozni a jó tapadás érdekében. Miután meg vagyunk a reszeléssel, nagyon fontos a portalanítás. Ezt kérlek egy kefe segítségével csináljátok, és semmiképp ne az ujjatokkal. Ezután pedig jöhet a bőreltávolítás természetesen sterilizált eszközökkel. Én ezt a kék kerámia csiszolófejet szeretem nagyon a bőr felválasztásához. Jobbról balra mozdulatokkal szépen felválasszuk vele a kutikulát. Majd egy ilyen szépen előkészített körömároknál már gyerekjáték levágni a kutikulát. Egy fecske olló segítségével gyönyörűen nézzétek az ív mentén, nem kell túl mélyen, anélkül, hogy a vendég sérüljön, eltávolítjuk a bőrt. Ezután a másik kedvenc kerámia fejemmel, a sárga kerámia fejjel szépen átfinomítom az ívet. Ez úgy működik, mint egy buffer, a vágás mentén átfinomítja szépen a vágásunkat, így nem fog föltáskásodni a kutikulánk. Majd megfordítottuk a rotációt, és balról jobbra is csiszolok. Ha ezzel is meg vagyunk, jöhetnek az előkészítő folyadékok. Mindegyik előkészítő folyadék nagyon fontos. Először a nail prepet viszem fel, ez fertőtlenítő és zsíroldó. Ez mehet bőségesen, hozzáérhet a bőrhöz is. A következő a primer, savas primer, ezzel vigyázni kell, viszont ennek van egy gombaölő hatása is, tehát nagyon fontos, én mindig javaslom, hogy használjátok a vendégeknek. Az utolsó előkészítő folyadék pedig az Ultra Bond, ez egy tapadás elősegítő anyag, amitől jobban föl fog tapadni a gél a körömre. A folytatást pedig a következő videóban megnézhetitek.